Sziasztok! Mai videó egy kicsit speciális lesz. Talán nektek is, talán rólatok is szól. Illetve lehet, hogy magyarázkodásnak hat majd az egész. De hallgassátok meg, és rá fogtok jönni, hogy szerintem igazam van. Tartsatok vele! Most ezt a videót azért készítettem, mert van egy jó pár hozzászólás, mint a legutóbbi videóhoz is. Felolvasom. Nem bántva az embert, aki írta, ez a videó sajna pont olyan, mint pár résszel korábbi kapocsméregetős, semmi értelme. Ennyit idéztem volna, és nem idézem, hogy ki írta. Ez nagyon nehéz dolog így elmondani. Melyiknek van értelme? Gondoljuk el, hogy vannak horgászok közöttetek, akik tök kezdők, akik mondjuk egy, úgymond nem tudják még, hogy kell megkötni egy notaknot kapcsot. És vannak a másik véglet, mondjuk, aki meg szinte mindent tud, lehet, hogy többet tud, mint én, és megnézi, és becsmérelően mondja, jó, hát ezt én is tudom, kinek készítsek videót? Készítsek a profiknak? Lazán bemondom akkor, hogy ezt a kapcsolat kössétek így, vagy be sem mondom, és akkor jönnek a kérdések, hogy hát ugyan már miért nem mondom el ezt. Tehát nagyon nehéz úgy videót készíteni, hogy ez mindenkinek megfeleljen. A profik úgymond, vagy azok, akik profinak gondolják magukat nagyon sokan, azok úgy is tudják, mit akarnak, mit szeretnének. Nem nekik szeretnék sajnos videót készíteni, bármennyire is nem tetszik nekik esetleg. Sokkal inkább a kezdő, vagy középhaladó, vagy talán a haladó pecásoknak. Ez, mivel a pergetés is nagyon sok szegmensből áll, így ezt így nehéz meghatározni, hiszen valaki elkezd egy UL pergetés, lehet, hogy nagyon ügyes benne, viszont szeretne harcsa pergetni, profi pergető UL-be, viszont kezdő még harcsa pergetésbe. A kettő nagyon nem ugyanaz, a kettő történet. Vannak persze nagyon sok hasonlóság, maga a technikába, meg egyebekbe, de egy teljesen más történet a kettő. Éppen ezért én mindig olyan videó, illetve apró videókat szoktam csinálni, amelyekben legalább egy apróság benne van. Másik dolog az, hogy hát már megér reklám. Hát megér reklám, itt van a ProGuide, volt a kezembe, hogy legyen reklám is. Elmondom ezt is, hogy volt, nem most volt már régebben, egy videó, amivel kipróbáltam, hogy direkt nem mondtam el. Tehát körülbelül akkor így mondhatnám, hogy na ez a csali gyerekek, tehát ezzel mindent megfogok. Ez nagyon-nagyon jó, kiválóan lehet vezetni, és körülbelül ennyit mondanák rajta róla. Mi lenne a következő lépés szerintetek? Igen, valóban az, hogy itt alul jönnének a hozzászólások, oké, de mivel fogtad? Mi a neve? Be tudnád linkelni? Tehát van az a rész, aki azt mondja, hogy hú, ez reklám. Hiába írod oda, hogy fú, ez reklám, a másik, aki megnézi, mondjuk 10-ből egy lehet, az azt mondja, hogy én kíváncsi lennék arra, hogy milyen csali ez, linkeld be, légy szíves. Tehát egymásra legyetek légy szíves tekintettel, és nézzétek azt el egymásnak, hogy van közöttetek kezdő is, meg van közöttetek profi is, illetve a kettő között meg millió egy lehetőség van, mint elmondtam. Természetesen beszoktam mutatni egyszerű dolgokat is, mint például egy egyszerű kötés. De lehet, hogy csak én nekem a figyelmemet keltette fel az a dolog például. Bemutattam az FG knotot, nem azért, mert én mutattam meg, nem én találtam ki, ezt majd egyből rám fogják mondani valószínű, hogy ahaha, mert nem te találtad fel a spanyol viaszt, de hogy én találtam föl, én is próbálok alkalmazni, illetve megpróbálom nektek átadni azt a tudást, úgymond, amit megszereztem. Volt ez az FG knot, és utána folyamatosan jöttek a fórumokba,
illetve a Facebook csoportokban az, hogy hát én az FG Knotot használom, és két dolog van. Vagy akkor felidézte úgymond benne azt az FG Knotot, vagy akkor látta és elkezdte használni, addig nulla alkalommal láttam tényleg az FG Knot kötésről információt, és lám azóta egyre több helyen előjön, sokan ugyanúgy, mint rám is mondhatják, hogy saját magukénak tudják ezt, de én még mindig ezt mondom, hogy megpróbálom nektek átadni a tudást. Ha ez valakinek nem tetszik, illetve nem szereti, akkor megvan a lehetősége, hogy most is, hogy ott van, zárja be a videót, és ne nézze tovább. Most ha tovább nézed, akkor nagyon szépen megköszönöm. Megpróbálok természetesen jó dolgokat hozni ide a képernyő elé. Azt azért lássátok be ti is, hogy minden héten olyan videót, ami nagyon-nagyon halas, azt lehetetlen hozni ide nektek. Csak egy példát mondok, mondjuk ez egy a legnagyobb, úgymond, meg legmunkaigényesebb film volt eddig, amit készítettem. Ez a Őseink nyomában a Berek című film, ami nagyon népszerű lett. Ez a film a forgatással együtt, előkészületek, megtervezni mindent, körülbelül 3 hetet vett igénybe. 3 hetet. Ez nem egy egyszerű dolog egy ilyen filmet leforgatni. Sokan azt hiszik, hogy kimegy az ember a vízpartra, dobok 2, megfogom a halat, megvágom az anyagot, összeszerkeztem, zenéket rakok alá. Ez óriási munka egyébként. Ezt többször elmondtam, és először én is csak találkoztam rajta. 1 perc videó megvágása 1 óra hossza. Tehát ez egy a mai napom, egy napom erre rá fog menni, és az nem 8 óra lesz, hanem sokkal több erre a videóra is. Bár ebbe kevés vágás van, úgyhogy ez annyira azért nem lesz durva. Ezt ilyen egyszerű egyvágással úgymond szinte meg fogom oldani. Ennyi lett volna mára. Nagyon szépen köszönöm, hogyha tényleg végignéztétek a videót. Ha nem iratkoztatok föl még, természetesen ismét megkérlek benneteket, iratkoztatok föl a csatornára, vagy esetleg nézzetek meg más régebbi videómat is. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, találkozzunk jövő héten, szerdán 20:30-kor. Sziasztok!